Rendesen mondjad. Na jó, most már. Anya. Most tényleg, most komolyan kérdezem, melyiket válasszam? Ha? Szerinted? Na. Még nem megy, na gondolkodjál. Szerinted? Most hiába röhögöl. Na most melyiket válaszom tényleg? Melyik tetszik? Mind a kettő. Jó, kettőt nem lehet. Hát akkor választom az egyiket. Na jó. Ó. Istenem. Jaj. Na, álljál ott, már most jó lesz. Álljál ott szépen. Várjál, de most már tényleg komolyan. Hát szívjuk már először a cigit. Nem, most mondd el először, mert utána meg nem sikerül. Mondd el szépen, amit akarsz. Na. 36 éves leszek. Tasigából László a kínok, Talnazsodányban lakok. Nem akadály 2 gyerek. Többit meg nem tudom már. Nyajásót. Behetike csak. Na, mondjad már tényleg, Gabi. Ne bohóckodjál már. Mondd el rendesen. Meg az egyik azt mondta, hogy milyen a mozgásod. Na jó van, most elég volt. Hát jó van az én, a minden fontos, Gabi. Szeretem a szórakozást. Mutasd meg. Jaj. Az kevés, hogy szereted a szórakozást, ha nem mutatod. A régen jártam diszkóba, de már nem járok. Igen. Még mit mondjak? Mozgás. Indulj be. Majdnem csúnyát akartam mondani. Jaj. Hú, mi ezek? Nagyon szar az a cigi. Hú, miből van ez? Ott a dohány. Hú, Nagyon szar. ez valami, füves cigi, baszki. Ez nem. Ezt még Józsi hozta. Hú, Belgiktól. ez meg akar Jóval ölni. jön a Berci. De szalad. Na, Mit mondjak még? szépet. Verseljé. Na, Többet nem tudok mondani. Mit? te tudod! Na, énekeljé. Én? Siess már, Gabi. Szeretek főzni, sütni, mosni, takarítani. Még mit mondjak? Szeretek tüzelni. Mondjad, 1 hónapban 2 tüzelek, Mondjad, 1 hónapban 2-szer tüzelek, mint a 3 macskák. hónapban egyszer tüzelek. Maradjék ki! Mondjad, apukámmal élek, Apámmal élek. de azt most De meg jó, fogom viszont- ölni. Jaj. Ne jajgassál már, mondjad! Na, Még elessel üljél le. várjál, na mondjad még. Még mit mondjak? Hát szépeket, jókat.
Szeretem a gyerekeket. Menjél már oda a másik ágyra-e. Na. Fény legyen. De fáj a gyomrom már. Haladjál, mert lemerül. Na, így már mondjál más a kép is. Na, eddig is így kellett volna. Na. Mi mit mondjak? Hát mit tudom én, mit szeretsz még? Majdnem mondtam valamit. Hú. Figyelj ezek. Nőtlen vagyok. Na. Olyan elváltam. Azon kívül mit mondjak még? Szeretek aludni 10-ig. Na, még. Még mit mondjak? Jó van, akkor már csak kamerázlak. Nem mondjál semmit. Néma kacsa. Nagyon szarad a cigi. Hú. Énekeljél már valami klasszat. Mit énekeljek? Milyen zenéket szeretsz? Amúgy. Cigányzenéket. Na, melyik a nótád? Te egyiket se tudom. Na, de egyiket se tudja. Ennyi. Így van. Honnan vettétek le? Hát, amit küldött, lapot. A csaj? Az. Mindenki képpel küldi, csak azért kell neked is. Kialudt a kályha? Ja, baszik a kályha. Biztos ki fogja törölni a papa. Hát az adokat biztos ki. Na, Még mit mondjak? énekeljél, táncoljál. Én tudok táncolni, akkor én megeszem a... De azok mind a ketten szeretnek, muszáj tudnod táncolni. Akkor hogy táncolsz velük? Jó kis bögyös. Hány éves ez? 30. Ez? Jó kis bögyös. Van dudája, mi? Van ám. Gabi. Jó lenne az most neked éjjelre ide? De jó volna. Jó volna. Mit csinálnál vele? Hú. 10-szer vagy 15-szer megbaszom. Így jó, hátam azzal. Hát nincs is mellé. Akkor mégiscsak amaz a jó. Hát ez. Mondom, minek az a deszka? Hát ez nagyon vékony. Deszkás. Semmije sincs. Arra meg ráfekszel, hogy elalszol rajta, azt hiszed, hogy ez a párna. Befulladsz oda a csecse közé. Jó lesz az neked, Gabi. Körülbelül majdnem ilyen volt a teli is. Hú. Bazd meg. Akkor inkább ezt választom, anya. Én nem tudom. Pipadohányt adott, vagy mi? Lehet, hogy pipadovány ez. Tehát én nem tudom, hogy milyen, de ez nem rendes. Hát inkább ezt. Na énekeljél már Mit énekeljek? Nem tudok semmit. valamit. Mit? Nem tudok semmit énekelni. Hát csak tudsz éneket valamit. Akkor táncoljál, én meg énekelek. Mindenki tud éneket. Talinek melyik volt a nótája? Nem tudom. Fogalmam sincs. Telik, hogyha lefényképezzel és kész. Hát úgyis úgy lesz. Na akkor csak mondjad, hogy akkor viszlát, hölgyeim, szavazzanak. Berci, gyere már haza! Mondjad, hölgyeim, szavazzanak! Tasi Gábor Lászlóra! Szavazatukat előre is Viszontlátásra! köszönöm! Viszontlátásra! Szavazatot rám! Kész! Ennyi. A legtöbb szavazónak mi jár? Jutalom jár! Ennyi. Jó éjszakát! Jó ét!